20. rész. Tom egész nap csendes. Az iskolában nem figyel. A temető jut eszébe. A tanár beszél. De Tom máshol jár. Becky látja, hogy Tom más most. Nem kérdez semmit. Délután Tom találkozik Huckkal. Egy fa alatt ülnek. Nem nevetnek. Csak beszélnek halkan. Azt mondják. Nem mondanak el semmit senkinek. Titok marad. Este Tom az ágyban fekszik. Fél. Hallja a szél hangját. Azt hiszi. Valaki jön érte. A szíve gyorsan ver. Tom tudja, ez a titok nehéz. A folytatás következik. 20. rész. Tom egész nap csendes. Az iskolában nem figyel. A temető jut eszébe. A tanár beszél. De Tom máshol jár. Becky látja, hogy Tom más most. Nem kérdez semmit. Délután Tom találkozik Huckkal. Egy fa alatt ülnek. Nem nevetnek. Csak beszélnek halkan. Azt mondják. Nem mondanak el semmit senkinek. Titok marad. Este Tom az ágyban fekszik. Fél. Hallja a szél hangját. Azt hiszi. Valaki jön érte. A szíve gyorsan ver. Tom tudja, ez a titok nehéz. A folytatás következik.